Krumplis mese. Volt egy szegény ember meg a felesége, krumplit ettek minden áldott nap ebédre. Ebédre még hagyján, reggelre se volt más, hogy még a tövét is járná meg a rontás. De bizony, hogy ne járja, vette védelmébe a krumplit a szegény ember felesége. Ha krumpli se volna, fölkapna az állunk, így hát, édes uram, krumplit vacsorázunk. Okos egy menyeske volt a szegény asszony, tudta az urára, hogy és miképpen hasson. Nem árt, édes uram, kennek azt is tudni, hogy Burgundiából jött hozzánk a krumpli. Hát ezért legalább ünnepés vasárnap nevezzük illendőn mi is Burgonyának. Hétköznap, amikor sok az ember dolga, akkor kérdezheti, kész-e a pityóka. Nyár elején a még zsenge friss gumókat pecézte az asszony földi magyarónak. Nem csak eszes asszony, ügyes is a lelkem, minden étkezésről mással traktál engem. Ha nem tudnám, észre se venném, hogy krumpli, nem tudnám a főszét sohasem megunni. Levesnek, tokánynak, sültnek, körítésnek, ahogy ő készíti, meg nem enni vétek. Így beszélt az ura, az egész környéken nincsen olyan asszony, mint a feleségem. Kivált a paprikást, ahogy csinálja, arra még a síri holt is hazajárna. Harangozónak sincs mi nálunk dolga, az illattól kondul a harangi szóra. Egyszer a király is, akinek szakácsa beteg volt, megjelent krumpli paprikásra. Megnyolta az ujját ő felsége, és nyomba ültette az asszonyt urástól hintóba. Azóta a király és az udvari népek burgonyát, pityókát, krumplit pecsenyéznek.